Ennek az alkalomnak, épp úgy, mint a következőnek a témája, a kereszt az életemben. Először is azzal kell kezdenem, hogy röviden ismertessem, mit is értek a kereszt kifejezés alatt. Azért szükséges ez, mert bizonyos, elsősorban vallásos háttérrel rendelkező emberek könnyen félreérthetik. Sokak számára a kereszt egy darab fa vagy fém, amit a nyakukba, vagy amit a templomok falára, vagy egyenesen a templomok fölé akasztanak. Nem ezek ellen akarok most beszélni, és nem ezek kritizálása most a célom. Hálás vagyok Istennek azokért az emberekért, akik a keresztet nem szégyellik. Amikor azonban én a keresztről beszélek, a kereszt valami másnak a rövidítése számomra. Ez a valami más pedig Jézus áldozata, amelyet bemutatott értünk a kereszten, és ennek az áldozatnak minden következménye és áldása. Így tehát a kereszt kifejezés használatával az előbbi hosszasan leírt jelentés egészére hivatkozhatom anélkül, hogy azt újra és újra el kellene ismételnem. A mai előadásnak tehát a kereszt az életemben a címe. Először is emlékeztetni szeretnék arra a két fontos dologra, amire korábbi előadások során tértem ki részletesebben. Nevezetesen, hogy a kereszt az alapja Isten minden hívőt átfogó teljes gondoskodásának. Minden, amire csak szükségünk lehet, akár evilági, akár örökkévaló, legyen az az életünk bármely területét érintő, akár szellemi, lelki, vagy érzelmi, fizikai, anyagi, pillanatnyi vagy állandó szükség, annak betöltése a kereszt által rendelkezésünkre áll. Nincs más lehetőség, vagy a kereszt alapján nyerjük el, vagy sehogyan. Ahogy Pál írta, aki az ő tulajdon fiának nem kedvezett, hanem őt mindnyájunkért odaadta, mi módon ne ajándékozna vele együtt mindent minékünk. Most próbáljuk a vers végét ízlelgetni, miszerint Isten Jézussal együtt ingyen mindent megfogadni nekünk, de nélküle semmit. Tehát a kereszt alapján mindent megnyerhetünk, de a kereszt nélkül semmire sem vagyunk jogosultak. Másodszorban, és ez is nagyon fontos, a kereszt alapja Krisztus sátán fölött aratott teljes győzelmének. Az ő halála és helyettesítő áldozata, győztes feltámadása és dicsőséges mennybemenetele révén Jézus a sátánra és királyságára teljes, állandó és visszafordíthatatlan érvényű vereséget mért. A sátán semmit sem tehet ennek a ténynek a megváltoztatása érdekében. Ezen az alapon lehet nekünk is győzelmünk a sátán felett. Ha összeütközésbe vagy konfliktusba kerülünk a sátánnal, a kereszt nélkül kudarcra vagyunk ítélve. De a kereszt alapján teljes győzelmünk lehet. Ezen két fontos dolog miatt a sátánnak az a stratégiája az egyház ellen, hogyha már ezeket a kereszten elvégzett és Isten által rendelt, örökérvényű és visszavonhatatlan tényeket nem is tudja semmisé tenni, akkor legalább elrejtse az egyház szeme elől mindazt, amit a kereszt jelent számára. Így mikor az egyház szem elől veszti a kereszten elvégzett dolgokat, nem tud többé élni azok áldásaival, és azzal a maradéktalan gondviseléssel, amit ez jelent. Nem tudja tovább képviselni Krisztus sátán feletti győzelmét. Ez nagyon pontosan le van írva egy bizonyos versben, a Galatákhoz írt levél 3:1-ben. Ezen a versen már legalább jó 10 éve gondolkodom, de inkább még régebb óta. Mikor először olvastam ezt a verset a Bibliában, csak úgy, mint sok más verset, elolvastam, de nem gondolkodtam rajta sokat. De azután fokozatosan kezdett egyre jobban foglalkoztatni. Ma úgy látom, ez a vers a kulcs az egyház problémáinak megértéséhez. Pál következő mondatai kétféle eredeti szövegben is megvannak, és most a rövidebb forrás szöveget fogom használni, amelyre a fordítások többsége is támaszkodik. Ó, balgatag Galácia beliek! Kicsoda igézett meg titeket!
akik előtt a Jézus Krisztus úgy íratott le, mintha köztetek feszítetett volna meg. Ez egy igen meglepő állítás. Ti bizonyára még nem csodálkoztatok el eléggé rajta. Pál azt mondja ezeknek a Szent Szellemmel telt keresztényeknek, mint később láthatjuk, megváltott Szent Szellem kerességben részesült emberekről van szó, akik csodák szemtanúi is voltak. Kicsoda igézett meg titeket? Az igézés vagy varázslás alatt elsődlegesen a sátán királyságából a földre jövő szellemi erőket értünk. Ezek tehát, idézőjelben, szellemmel telt keresztények voltak. Tudjátok, mikor a szellemmel telt kifejezést hallom, és látom bizonyos keresztények életét, akkor azt szoktam mondani, hogy igen, de csak egy gyűszőnyire. Egy gyűszű is lehet tele, egy pohár is, meg egy fürdőkád is. Mind tele van, mégsem ugyanannyi van bennük. Így amikor ilyen szellemmel telt keresztények életét látom, az jön fel bennem, hogy nem látják a sátán ellenük kiötlött stratégiáját, az igézést. Csak egy kis kitérő. 1963-ban egy olyan helyzetben találtam magam, hogy az USA-ba költöztem. Én vagyok azon kevesek egyike, akik véletlenül kerültek az USA-ba. Történt ugyanis, hogy egy látogatásra jöttem, de a határon azt mondták a hivatalnokok, hogy 6 hónap túl hosszú idő egy látogatásra. Ekkor azt kértem tőlük, hogy nem lehetne-e valahogyan segíteni ezen, mivel már megszoktam a sokféle országban történt utazásaim során, hogy a határőrökkel nem vitatkozni kell, hanem alázatosan reménykedni a jóságokban. Ekkor azt mondták, hogy rendben van, majd valahogy elintézzük. Így az első feleségemmel és 5 éves fogadott fekete afrikai kislányunkkal beléphettem az USA-ba, és mivel ennyi időt maradni nem volt máshogy lehetséges, letelepedhettem. Ha egy ilyen család az országon kívülről próbált volna letelepedési kérelmet benyújtani, biztosan elutasították volna. Isten tehát így csempészett be bennünket az USA-ba. A lényeg az, hogy nem sokkal később egy kis Seattle-beli pünkösdi közösségben szolgáltam, ahol is most nem akarom részletezni, hogy milyen problémák voltak, csak azért hoztam ezt szóba, hogy példának fölhozhassam, hogy mi megtörténhet szellemmel telt keresztényekkel. A helyi pásztor felesége beleszeretett a vezetőség egyik tagjába, így elvált a férjétől, a másik illető is elvált a feleségétől, összeházasodtak, és tovább vezették a gyülekezetet. Mindez nyilvánosan, titkolózás nélkül ment mindenki szeme láttára. Most ugye azt mondjátok, hogy ilyesmi hogy történhet egy pünkösdi gyülekezetben? Pedig megtörténhet, és meg is történt. Mikor az emberekkel beszéltem erről, azt mondták, hogy van valami furcsa a volt pásztor volt feleségében. Mikor az emberekre nézett, azt mondták, hogy úgy érezték, mintha a vér megfagyott volna az ereikben, és meg sem tudtak szólalni. Rövidesen a hölgy teljesen megszerezte a gyülekezet fölött a kontrollt. A feleségem és én nem tudtuk, hogy mit tegyünk egy ilyen helyzetben, mint hogy eddig még nem volt részünk ilyesmiben. Elkezdtem Istent keresni ezzel a dologgal kapcsolatban, mert bár az időközben a hölgy máshova költözött, a gyülekezet még mindig teljesen a hatása alatt állt. Akkor elolvastam Pál apostol fentebb említett versét, hogy ó, balgata Galácia beliek, kicsoda igézett meg titeket, és azt mondtam, ez az, meg vannak igézve. Először el sem tudtam hinni, hiszen gondoltam, hogy lehetne pünkösdi keresztényeket megigézni. Mikor ezt felismertük, a feleségem és én nekiálltunk egységben imádkozni és megtörni a gyülekezet felett a varázslás erejét. Mikor ezt megtettük, a gyülekezet felszabadult alóla, majd pedig helyre is állt. Ekkor szembesültem először közvetlenül a Galata 3:1 valóságával. Honnan tudta Pál, hogy a galáciaiak igézés alatt voltak? A vers második része megadja erre a választ. Elvesztették a megfeszített Krisztusról való látást. Mit tett a varázslás? Elhomályosította a szemeik előtt a keresztet és annak áldásait. Mi lett a megfeszített Jézus Krisztusról való elfeledkezés következménye? Azt hiszem, hogy az eredmény mindig ugyanaz lesz, és ugyanaz ma is sok gyülekezetben. Testiségbe és törvénykezésbe estek.
Alapvetőleg, ahol törvénykezést találunk, a testiség eredménye, annak ellenére, hogy mélyen szelleminek tűnik. A törvénykező emberek azt gondolják, hogy ők sokkal szellemiebbek másoknál, annak ellenére, hogy a törvénykezés az érzéki test kifejeződése, és nem a szellemi emberé, és a test cselekedeteivel jár együtt. Most nézzük meg a következő verseket, a 2-től 5-ig, és látni fogjuk, hogy ez így van. Csak azt akarom megtudni tőletek. A törvény cselekedeteiből kaptátok-e a szellemet, vagy a hit hallásából? Figyeljétek meg, hogy a szellemmel betöltött emberekről van szó. Ennyire esztelenek vagytok, amit szellemben kezdtetek el, most testben fejeznétek be? Tehát láthatjuk, hogy a szellemben indultak. Annyit szenvedtetek hiába? Ha ugyan hiába. Annak okáért, aki a szellemet szolgáltatja néktek, és hatalmas dolgokat művel bennetek, a törvény cselekedeteiből, vagy a hit hallásából cselekszi-é. Figyeljétek meg, hogy Isten csodákat művelt közöttük. Megmentett, szent szellemkerességgel bíró emberek voltak, és csodák történtek közöttük. Mégis varázslás alatt voltak. Pál 2 eredményt említ. A törvény cselekedeteit és a test cselekedeteit, a törvénykezést és a testiséget. A törvénykezés azt jelenti, hogy keresztények más keresztényeket kritizálnak. Csak az érthetőség kedvéért adok egy definíciót a törvénykezésre. Számomra a törvénykezés nem más, mint egy kísérlet arra, hogy Isten előtti igazságosságot érjünk el, különféle felállított szabályok segítségével, legyenek azok akármilyen eredetűek. Akár Mózes törvényéről legyen szó, akár pünkösdi törvényről, vagy baptistákról, katolikusokról, egyre megy. Bárki, aki Isten előtti igazságot keres, valamilyen törvény vagy szabály felhasználásával törvénykezésben van. Egy másik meghatározás a következő lehet. Törvénykezés az, ha az Isten által az ő előtte való igazság eléréséhez szükséges követelményekhez bármit is hozzáteszünk. Isten azt mondta, hogy az egyedül szükséges dolog az, hogy higgyünk benne, aki Jézust halálra adta a mi vétkeinkért, és feltámasztotta a mi megigazolásunkért. Nincs olyan személy, olyan egyház, olyan szervezet, vagy olyan bibliatanító, akinek lenne felhatalmazása, hogy valaha is bármit hozzátegyen ahhoz az elváráshoz, ami az Istennel való megbékéléshez szükséges, nevezetesen, hogy higgyünk abban, aki Jézust halálra adta a mi bűneinkért, és feltámasztotta a mi megigazolásunkért. Bármiféle hozzátoldás ehhez az én olvasatomban törvénykezés. Itt tehát olyan emberekről van szó, akik a szellemben kezdték, akik láttak csodákat, de akiket megcsalt a sátán. Mivel el tudta homályosítani a szemeik előtt mindazt, ami a kereszten végbe ment, és visszatértek különféle testi kísérletekhez, hogy Istennek szabályok betartása alapján akarjanak tetszeni. Te is találkoztál már valakivel, akire ez a leírás ráillett? Vagy jártál már olyan gyülekezetben, ahol ilyesmik történtek? Amerikában, most nem akarok más országokról beszélni, sok egyház hívja magát kegyelmi egyháznak. Az én észrevételem az, hogy általában azok az egyházak tudnak a legkevesebbet a kegyelemről, akik a legtöbbet beszélnek róla. Ezek a törvénykezés fellegvárai. Mindennél már csak az eredménye megdöbbentőbb, amiről a 10. versben olvashatunk. Galata 3:10. Mert akik törvény cselekedeteiből vannak, átok alatt vannak. Mint hogy megvan írva, átkozott minden, aki meg nem marad mindazokban, amik megirattak a törvény könyvében, hogy azokat cselekedje. Értsétek meg, ha a Mózes törvényének cselekedeteiből akartok megigazulni, mindenkor meg kell tartanotok az egész törvényt. És ha ez nem sikerül, és a törvény alá rendelted magad, átkot hozol magadra, mivel ezt mondja a 10. vers, átkozott minden, aki meg nem marad mindazokban, amik megirattak a törvény könyvében, hogy azokat cselekedje. A sátán ténykedése által elhomályosított keresztről való látás eredménye tehát törvénykezés, testiség és átok. Ez egy igen komoly kijelentés. Egy másik igét is nézzünk meg, ami arról szól, ami a Galatákkal is történt. Jeremiás 17:5. Jeremiás 17:5.
Azt mondja az Úr, átkozott az a férfi, aki emberben bízik, és testbe helyezi erejét, az Úrtól pedig eltávozott az ő szíve. Az átok tehát arra lett kimondva, akinek a szíve eltávolodott az Úrtól. Ez olyas valakire vonatkozik, aki ismerte Isten természet fölötti kegyelmét, és meg is tapasztalta azt az életében, mégis elfordul, és testbe veti az erejét, más szóval visszatér, hogy azt tegye, ami az ő saját erejéből legjobban kitelik. Ezáltal, hogy úgy mondjam, lekicsényli a kegyelem szellemét, gyakorlatilag azt mondja a Szent Szellemnek, te nem vagy elég jó. Én ezt jobban meg tudom csinálni a magam módján. Erre a magatartásra Isten egy átkot mond ki. Ha megnézzük a következő verset, a szemléletes leírása annak, aki átok alatt van, egy olyan vers, amiben megírtakra soha nem vágyakozik senki. Jeremiás 17:6. Mert olyanná lesz az átok alatt lévő ember, mint a hangafa a pusztában, és nem látja, hogy jó következik, hanem szárazságban lakik a sivatagban, a sovány és lakhatatlan földön. Milyen találó kép egy átok alatt lévő emberről. Körülötte áldások, eső, gyümölcsöző föld, de őt ezek nem érik el. Ő száraz, sovány, átkozott földet örököl. Mennyi ilyen helyzetű emberrel foglalkoztam, mióta Isten megértette velem, hogy hogyan működik ez az átok, és hogyan lehet belőle megszabadulni. Most azt szeretném kérni tőletek, hogy ahogyan megvizsgáltok a Galaták problémáját, nézzétek meg azt is, hogy lehetséges-e, hogy ezzel nektek is problémátok van. Lehet-e ez gond a ti gyülekezetetekben is? Nem ez lehet-e az elsődleges problémája a hitvalló egyháznak ma is? Majdnem minden nagyobb mozgalom az egyházon belül Isten egyedülálló, szuverén természet fölötti vezetésével indult. Másképpen nem is érhettek volna el történelmi sikereket. Mindegy, hogy most melyik keresztény vallási felekezetet nézzük, szándékosan nem neveztem meg egyetlen bizonyos felekezetet sem. Mind úgy indultak, hogy Isten meglátogatta őket személyes módon természet fölötti erővel. Ma pedig hányan támaszkodnak arra a természet fölötti erőre, amely által indultak? Azt kell mondanom, hogy nagyon kevesen, ha vannak ilyenek egyáltalán. Azért vezettem be így a témát, hogy lássátok, hogy egy nagyon is valós, aktuális és rendkívül fontos dologról van szó. Ez nem egy kis csoportnyi emberről szól, akik valahol, valamikor eltévejedtek, hanem a sátán fő fegyveréről, Jézus Krisztus egyháza ellen, a kereszt valóságának elhomályosításáról. Ami következik ezek után, azt úgy nevezhetnénk, hogy a lelki kerül a szellemi helyére. Az ember szellem, lélek és test, a léleknek tehát megvan a kijelölt funkciója, de nem veheti át a szellem szerepét. De mikor az emberek eltávolodnak a természet fölöttitől, és helyette a saját képességeikre és lehetőségeikre kezdenek koncentrálni, elmozdulnak a szellemitől a lelki felé. Csak röviden szeretnék felsorolni néhány dolgot, ami ennek a tünete lehet az egyházban vagy a gyülekezetben. Ezek csak példák, nem törvényszerűségek, csak példák. Amire gondolok itt, az a jelenség, hogy egy vallásos pótlék veszi át a szellemi valóság szerepét. Tehát mondanék most 7 ilyen helyettesítőt, pótlékot. Ahogy mondom őket, vizsgáld meg sorban mindet. Először is a teológia veszi át a kijelentés szerepét. A teológia az emberek következtetési rendszere. Segítségével szabályokat, hatásokat lehet létrehozni, de semmiképp nem egyenlő ez a közvetlen kijelentéssel. A második dolog, hogy az oktatás veszi át a jellemépítés helyét. Szeretném, ha tudnátok, hogy Jézus soha nem csak egyszerűen tanította az embereket. Az embereknek követniük kellett őt.
Más szóval nem csak intellektuális tudás volt az, amit megosztott velük, hanem egy életstílus is. Rendkívül veszélyes dolog csak érzelmileg edzeni valakit, vagy értelmileg edzeni valakit, a jellemével pedig nem törődni semmit. Amint a Biblia mondja, a testi elme lázad Isten ellen. Így mikor a testi elmét műveled, Isten ellenségét műveled. A végeredmény Isten művelt ellensége. Megmerem kockáztatni, hogy a mai teológiai iskolák nagy része Isten tanult ellenségeit képzi. Nem akarok dramatizálni, azonban azt gondolom, hogy ez így van. Egy bizonyos értelemben véve a szemináriumok hallgatóságából kerülnek ki az evangélium fő ellenségei. Harmadik dolog, hogy a pszichológia kerül a természet fölötti tisztánlátás és ítélőképesség helyére. Negyedik, hogy programok lépnek a természet fölötti vezetés és a Szent Szellem vezetése helyére. Ötödik dolog, a természet fölötti erő felcserélése ékes szólással. Hatodik, hogy okoskodás váltja fel a hitet. És a hetedik, hogy a szeretet helyét törvények foglalják el. Most még egyszer elismétlem ezeket, hogy átgondolhassd, melyek vonatkoznak esetleg a te helyzetedre. Tehát teológia a kijelentés helyett, az oktatás a személyiség építése helyén, pszichológia a természet fölötti látás helyén, programok a Szent Szellem természet fölötti vezetése helyén, ékes szólás a természet fölötti erő helyén, okoskodás a hit útja helyén, és törvények a szeretet helyén. Most hadd kérdezzek valamit. Ha esetleg ismertek olyan keresztényt, akit netán törvénykezőnek minősítenétek, elmondhatjátok-e róla, hogy szeretetteljes? Hallgatóságból azt mondja, hogy nem. Már hallom is valakitől a helyes választ. Láthatjátok, hogy a törvények és a szeretet meglehetősen hadilában állnak egymással a keresztény életben. Azok, akik belemélyednek a törvények megtartásába és erőltetésébe, gyakran feltűnően szeretetlen emberek. Ha egy Bibliából jól bevett példát kellene adnom, ezek lennének a farizeusok. Nagyon jól tudjátok, hogy Jézus hány csodáját ellenezték. Mikor a vakok szemeit megnyitotta, a bénák jártak, soha nem voltak elégedettek. Mindig azt kifogásolták, hogy megtöri az ő szombatjuk törvényét. Azt gondolhatnánk, hogy még a legkeményebb kőszívű farizeus is elérzékenyül, mikor egy vakon született ember szemei megnyílnak. De mégis csak a szombat megtörése lebegett a szemek előtt. A fontos dolog a Galatákhoz szóló levélben nem csak az, hogy rámutat a problémára, hanem az is, hogy ismerteti az Isten által rendelt megoldást. Számomra ez egy csodálatos példája az írás ihletettségének. Pál nem teológiai tanulmányt írt, hanem bizonyára egy igen nehéz helyzetben is vette a fáradtságot, hogy nekijöjjön egy levélnek a Galaták számára, mert a szívem viselte a sorsokat. A komikus a dologban az a Galatákkal kapcsolatban, hogy amint mondtam, a törvénykezés volt a problémájuk, és Pál más egyházaknak is írt leveleket, és megfigyelhetjük, hogy csak nem minden levelét azzal kezdi, hogy hálát ad Istennek azért az egyházért, amelyhez a levelet írta. Mikor például a korintusiaknak írt, ahol is vérfertőzés, házasságtörés és az úrasztalánál való részegeskedés volt, mégis azzal kezdi, hogy hálát ad Istennek azért a kegyelemért, amiben a korintusiakat részesítette. De mikor a galatáknak ír, olyan zaklatott, hogy nem is Istennek való hálaadással kezdi a levelet, hanem egyből azzal, hogy mennyire csodálkozik, hogy ilyen hamar más evangéliumra hajlottak az Isten kegyelmétől. A törvénykezés sokkal jobban zavarta, mint a nyílt bűn, mivel ez sokkal rejtettebb és ezért veszélyesebb probléma. Most tehát nézzük meg a megoldásokat. Ez az oka, hogy ezt az üzenetet úgy címeztem, hogy a kereszt az életemben. Nagyon személyesen szeretnék szólni minden itt jelenlévőhöz. Lássátok meg, hogy az csak egy dolog, hogy lázba hoz, amit Isten értettett a kereszten. Megint más dolog azt észrevenni, hogy mi az, amit Isten a kereszt által el kíván végezni benned. Meg kell, hogy mondjam, hogy a jelenlegi helyzetemből nézve, és azokban a körökben, ahol mozgok, hogy nagyon kevés szó esik arról, hogy mi is az, amit a keresztnek ki kell munkálnia bennünk. Úgy hiszem, hogy az egyház problémáinak 90%-a erre a hiányosságra és ennek következményeire vezethető vissza, nevezetesen, hogy hosszú távon elvesztjük a kereszten számunkra megszerzett áldásokat, ha nem fogadjuk el, amit a kereszt a mi életünkben el akar végezni.
A kereszt bennünk az őrzője mindazoknak az áldásoknak és annak a gondoskodásnak, amit a kereszt által Isten a számunkra kirendelt. A Galatákhoz írt levél 5 megoldási lehetőséget mutat be számunkra, ezek szintén a kereszt által érhetők el. Szeretnék a levélben leírt sorrendben végigmenni rajtuk. Az első a Galata levél 1, 3-4-ben van leírva, és úgy sejtem, hogy az itt ülők 90%-a még nem gondolkodott el ezen. Lehet, hogy tévedek, ha így van, bocsássátok meg nekem. Azért mondtam, hogy mert magam is sokáig keresztényként és szolgálóként sem gondoltam ezt végig. Kegyelem néktek és békesség az Atya Istentől és a mi Urunk Jézus Krisztustól, aki adta önmagát a mi bűneinkért, hogy kiszabadítson minket jelen való gonosz világból az Istennek és a mi Atyánknak akarata szerint. Tehát a kereszt által Isten kimenekedést biztosított számunkra a jelenlegi gonosz korból. Van 2 görög szó a Galata levélben, amelyeket fontos megkülönböztetnünk, bár még bizonyos újabb fordítások sem tesznek különbséget mindig köztük. Az itt használt görög szó az aion, ebből származik az ion szó is, hogy korszak, időszak, még egy másik, amit a Galata 6.14-ben láthatunk majd, ha odaérünk, a kozmosz, amit világnak szoktak fordítani. A világról később lesz majd szó. Egy kicsit most vizsgáljuk meg az időszak fogalmát. Mi is egy bizonyos korban élünk. Voltak korok a mi korszakunk előtt is, és lesznek utána is. A kort, amiben élünk, a Biblia gonosz kornak nevezi. Meg fogjuk nézni nagyon pontosan, miért is van ez. De először is szögezzük le a tényt, hogy ez a jelenlegi kor véget fog érni. Ha úgy élsz, mintha ez sohasem következne be, tévedésben élsz. Tudjátok, mikor én arra gondolok, hogy ennek a kornak vége lesz, mindig az a következő gondolatom, hogy hála Istennek. Nem örülnék, ha ez a jelenlegi kor így folytatódna mindörökre. Nézzétek meg Jézus példabeszédeit a Máté 13-ban. Tudjátok, ez az a fejezet, amelyben 7 példázat is van. Most nem akarok belemenni ezekbe, csak idéznék belőlük. A 39. versben lévő búzáról és konkorról szóló példázatot értelmezzük, láthatjuk, hogy Jézus azt mondja, az ellenség, aki a konkolyt vetette az ördög, az aratás pedig a korszak vége. A következő versben pedig azt mondja, amiképpen azért összegyűjtik a konkolyt és megégetik, aképpen lesz a világnak vagy a kornak a végén. A 49-es versben pedig egy másik példázatot olvashatunk, ahol ismét ezt mondja, így lesz a világ végén is. Találhatnánk még sok más verset is. De rendkívül fontos számunkra az, hogy emlékezzünk rá, hogy ennek a jelenlegi kornak vége lesz. Nem örökkévaló. Ha úgy élünk és gondolkodunk, mintha állandó lenne ez a korszak, akkor nagy tévedésben vagyunk. E megtévesztés mögött pedig a varázslás ereje van. Most vizsgáljuk meg, miért gonosz korszak ez. A korintusiaknak írt második levél 4. részének 3. versétől így szól az ige. Ha mégis leplezett a mi evangéliumunk, azoknak leplezett, akik elvesznek, akikben e világ istene megvakította a hitetlenek elméit. Stb. Ki az e világ istene, aki megvakította ezen emberek elméit? A sátán. Tehát láthatjátok, hogy a sátán nem akarja, hogy ez a kor véget érjen. Tudjátok miért? Mert amíg ez a kor tart, ő egy isten. Mikor pedig ennek a kornak vége lesz, elveszíti isteni pozícióját. Így tehát mindent megtesz, minden tőle telhetőt megtesz, hogy a kor véget érését késleltesse. Az egyház pedig minden tőle telhetőt meg kell, hogy tegyen, hogy sietesse ennek a kornak a véget érését. Ha a sátán el tudja vakítani az egyház tagjainak a szemét is, akkor az egyház nem fogja azt cselekedni, amit Isten elvár tőle. A zsidókhoz írt levél 6.4.6-ban pedig az író arról beszél, akiknek olyan élményekben volt részük, amikben hiszem, hogy közülünk is sokaknak.
A Zsidók 6 elején 5 ilyen élményről beszél. Mert lehetetlen dolog, hogy akik egyszer megvilágosítattak, megízlelvén a mennyei ajándékot, és részeseivé lettek a Szent Szellemnek, megízlelték az Isten jó beszédét és a jövendő világnak erőit. Vegyétek észre, hogy amikor megízleljük a Szent Szellemet, akkor az eljövendő kor erőit is megízleljük. Ekkor, mint egy kiemelt minket ebből a korból, ez az átélés, és betekintést nyerünk, hogy milyen lesz majd az elkövetkezendő korban. Most nézzünk egy példát, amelyet kicsit nehezen lehet megmagyarázni. Pál azt mondja, hogy a test, amiben ebben a korban vagyunk, az 1 Korintus 15 alapján, ez egy lelki test. Ez azt jelenti, hogy ez a test az alapján működik, ahogyan a lélek irányítja. Tehát ha a szellemem rá akarja valamire bírni a testemet, akkor a lelkemen keresztül teheti ezt meg. Mikor Dávid dicsérni akarta az Urat a szájával, a szelleme így szólt a lelkéhez: dicsérd én lelkem az Urat. Vagyis a szellem nem tudta az Úr dicséretét a lélek közreműködése nélkül véghez vinni. Értitek? Ezt hívják lelki testnek. De a következő korban, mondja Pál apostol, szellemi testünk lesz. Ez mit jelent? Az én véleményem szerint, de lehet, hogy nincs igazam, az idő majd eldönti. Ez azt jelenti, hogy a szellemünk közvetlenül tudja majd irányítani a testünket. Nem kell majd a lelkünket győzködni. Ha egy másik bolygóra akarok majd átrepülni, csak elindulok, és nem kell majd a lelkemmel az út nehézségeiről vitatkozni. Tehát most arra akarok kiukadni, hogy amikor a Szent Szellemben megkeresztelkedünk, az eljövendő világ erőiből kapunk ízelítőt. Mert mikor más nyelveken beszélünk, amelyeket a Szent Szellemtől kaptunk, a Szellem szól általunk. Ez az első eset, amikor a Szellem közvetlenül irányítja a nyelvünket. Nem kell a szűk kis elménken át szuszakolnia az akaratát. Értitek? Ez az egyik oka annak, hogy a Szent Szellemkeresség egy rendkívüli fontosságú esemény. Mert legtöbbünk számára ez az egyetlen módja annak jelenleg, hogy megtapasztalhassuk, milyen lesz majd az elkövetkezendő korban. Nem kell gondolkodnom, amikor nyelveken szólok, de a lelkem bele kell, hogy egyezzen a dologba. Lehet, hogy a lelkem azt mondja, vagy a testi elme azt mondja, hogy nem akarok nyelveken szólni, mert nem értem, mit beszélek. Tehát, ha a lelkem ellenáll, nem tudok nyelveken szólni. De mivel az én lelkem együttműködik a szellememmel, tudok nyelveken szólni. Nem értem, mit mondok, de tudom, hogy jót, mert a Szent Szellemtől származik. Tehát mikor nyelveken szólunk, a nyelvünk azt a munkát végzi, amire rendeltetett, dicséri az Urat. Soha nem mondhatunk egy rossz szót sem, amíg a Szent Szellem irányítja a nyelvünket. Egy szóval, arról akarlak most benneteket mindezzel meggyőzni, hogy teljesen más élet vár ránk az elkövetkezendő korban. A szellemünk fogja közvetlenül irányítani a testünket. Nem fog az ostoba kis elménk és lelkünk korlátozni bennünket. Akkor most térjünk vissza a Máté 13-hoz. Itt találunk még egy a jelenkorral kapcsolatos problémát, Máté 13:22. A magvető példázatában Jézus beszél azokról a magvakról, melyek köves helyre estek, amely pedig a tövisek közé esett. Ez az, aki hallja az igét, de az világnak gondja és a gazdagságnak családsága elfojtja az igét, és gyümölcsöt nem terem. Tehát ennek a kornak van gondja. Más fordítások azt mondják, hogy az evilági aggodalmak. Azt gondolom, mindkettő ugyanazt fejezi ki, tehát hogyha túlságosan lefoglalnak a jelenlegi kor dolgai, akkor ez az Isten igéjét gyümölcstelenné teszi az életedben. Egyszerűen elnyomja, elfolytja Isten igéjét. De hála Istennek van ebből a jelenlegi gonoszkorból menekvésünk. Látjátok, milyen szükséges ez? Ezután a Róma 12:2-ben Pál tesz még egy kijelentést. Róma 12:2. És ne szabjátok magatokat
e világhoz, vagy e korhoz, hanem változzatok el a ti elméteknek megújulása által. Ne gondolkodjatok úgy, ahogyan e kor emberei gondolkodnak. Meg kell tanulnotok másféleképpen gondolkodni. Most elmondom a fő különbséget. E kor emberei alapvetően önközpontúak. Ez egy szinte egyetemesen elfogadható jellemző. Az az általános hozzáállás a dolgokhoz, hogy én mit fogok profitálni ebből. Annak az embernek a számára viszont, akinek az elméje megújult, másképp működik mindez. Mit tud Isten nyerni ebből? Nem az ő saját élete van többé a középpontban. Isten központúvá vált az élete. Végül pedig egy tragikus és végtelenül komoly dolog. Krisztus egyetlen hűséges szolgája sem szeretheti ezt a jelenlegi gonoszkort. A 2 Timóteus 4-ben találjuk Pál leveleinek egyik legszomorúbb mondatát. Pál az élete vége felé jár már, börtönben ül, várva a közeli tárgyalását és valószínű kivégzését. Csak egy pár hűséges munkatársa maradt vele eddigre, és az egyiküket, Démást meg is nevezi. Az egészet egyetlen mondattal fejezi ki. A 2 Timóteus 4.10-ben ezt olvassuk. Mert Démás engem elhagyott, a jelen való kort szeretvén. Látjátok, hogy hosszú távon, ha a jelen való világot szeretjük, nem lehetünk hűségesek Istenhez. Amikor döntésre kerül a sor, rossz irányba fog vinni a jelenkor szeretete. Nagyon megfontolandó gondolat. Most hadd tegyek fel egy kérdést. Lehetséges-e, hogy te valamilyen módon szereted ezt a jelenlegi kort? Lehet-e, hogy úgy élsz, mintha örökké tartana? Lehet-e, hogy mindenedet egy lapra feltéve ebben a jelenlegi korban bízol? Mert egy napon ez a lap véget ér, és ez a kor megszűnik, minden velejárójával, és minden reményed füstbe megy. Most a Galata 2 19 alapján megnézünk egy másik szabadulási módot. A tapasztalataim alapján a keresztények számára bizonyára ez a legnehezebben megérthető. Sok-sok órát töltöttem azzal, hogy keresztényeket megpróbáltam meggyőzni ennek a valóságáról, és kíváncsi lennék, mennyire voltam sikeres. Pál tehát ezt mondja a Galata 2.19-ben a törvény alól való szabadulásról. Mert én a törvény által meghaltam a törvénynek, hogy Istennel éljek. Miért mondja, hogy a törvény által meghalni a törvénynek? Mivel a törvény halálbüntetést rótt ki rám. A törvény volt az, ami kimondta, hogy meg kell halnom. Mikor pedig halálra jutottam, ott vége lett a törvénynek. Látjátok, az utolsó dolog, ami a törvény alapján történhet valakivel, az a halál. Amint ez megtörtént, mentesek a törvény alól. Nem számít, hogy 1 vagy 60 gyilkosságot követette el valaki. Ha kivégeznek, akkor a törvény már utána semmit sem tehet veled. Látjátok, nincs más mód arra, hogy a törvény alól megszabaduljunk. A halál az egyedüli kimenekedés. Isten csodálatos kegyelme az, hogy ez a kivégzés 19 évszázaddal ezelőtt megtörtént. Amikor Jézus meghalt, és én is meghaltam vele együtt. Ő fizette ki az én nevemben a törvény által előírt végső elégtételt, hogy én szabad lehessek a törvény követelései alól. A tegnapi előadás alkalmával a Kolossé 2-ből megnéztük, hogy a törvény a keresztfára szegeztetett. A keresztnél megszűnik a törvény. A keresztig követ téged, odáig üldöz, odáig vádol, elítél, kárhoztat, de amint egyszer eljutsz a kereszten túlra, szabad vagy a törvénytől. Nincs több elítélés. Vége van. Pál tehát azt mondja, hogy a törvény által meghaltam a törvénynek, hogy Istennek éljek. Ha ezt megvizsgáljátok, a jelentése egyértelmű. Ha a törvénynek élsz, nem Istennek élsz.
Ha Istennek élsz, nem a törvénynek élsz. Nem megy a kettő együtt. Nem lehet összeilleszteni a kettőt. Az új szövetségnek ez az egyik legvilágosabb és leggyakrabban szereplő kijelentése, mégis úgy találtam, hogy sok keresztény számára ez teljesen újdonságként hat, és nagyon meglepi őket. Amint egy csoportnak mondtam ezt nemrég, bár egyáltalán nem voltam hatásvadász, és nem is akartam az lenni, azt mondtam, hogy a kereszténység nem egy halom szabály. Az arcokra egyenesen rémület ült ki. Azt hiszem, hogy ha azt mondtam volna, hogy nincs Isten, kevésbé lettek volna megdöbbenve. Rögtön a megtérésem után elkezdtem ezzel a kérdéssel foglalkozni, bizonyára a filozófiai háttere miatt, mert megláttam, hogy az új szövetség legperdöntőbb kérdése alighanem a törvény és a kegyelem közötti kapcsolat. De ez nem egy könnyen megfogható dolog. Alighanem az okozza a nehézséget, hogy nem vagyunk Isten gondolkodásmódjához szokva. Nem hiszem, hogy ez túl bonyolult lenne, de mindenképpen a gondolkodásmódunk teljes áthangolását igényli. Most, ahogy így elnézem az arcokat, ha némelyikőtök látná magát, lehet, hogy megijedne. Nézzük tehát a Galata 3:11-et, amely annak a résznek a végén van, ami a megigézettségből eredő átokról szól. Így hangzik. Hogy pedig a törvény által senki sem igazul meg Isten előtt, nyilvánvaló, mert az igaz ember hitből él. Abban a kegyelemben lehet részem, hogy az új szövetséget eredeti görög nyelven is tudom olvasni, mivel 10 éves koromtól kezdve 16 évig tanultam a nyelvet, és benneteket is szeretnélek bátorítani, hogyha van lehetőségetek hozzájutni az eredeti szöveghez, figyeljétek meg, hogy a legtöbb helyen az új szövetségben, ahol az a törvény kifejezést találjuk, az eredetiben törvény áll. Van különbség a kettő között, ami szembetűnőbb, ha másképp olvasok az igehelyet. Hogy pedig törvény által senki sem igazol meg Isten előtt, nyilvánvaló. Pál elsősorban a Mózes törvényét érti tehát ezen a helyen, de nem éri be ennyivel, hanem azt is mondja, hogy Isten előtti igazságot semmiféle törvény betartásával sem lehet kicsikarni. Ennek az ideje lejárt, többé lehetetlen. Ne pazarold az idődet arra, hogy ilyesmivel próbálkozz. A 12. versben pedig így folytatja, a törvény pedig nincs hitből, hanem amely ember cselekszi, azokat élni fog azok által. Ha az egész mózesi törvényt meg tudod tartani szüntelenül, akkor nyertél, igaz vagy, de ez még senkinek sem sikerült eddig. Ha csak a törvény egy részét tartod be időnként, azzal semmit sem érsz el az igazságra való eljutás szempontjából. Tehát két lehetőség van. Vagy a törvény által leszel igaz ember, vagy a hit által. A kettő nem ötvözhető egybe. Érthető ez? Egy kicsit később Pál egy Ábrahám családjáról szóló példázatot mond, ahol is Izmaelt említi, aki a rabszolga Hágár gyereke volt, és a törvény gyümölcsét képviseli, mivel Pál azt mondja, hogy Hágár a Sínai hegyről való, ahol a törvény adatott. Azután Sáráról beszél, aki szellem szerint való, aki természet fölötti segítséggel adott életet Izsáknak, aki a kegyelem gyermeke. De Pál rámutat arra, hogy mikor Izsák megérkezett, Izmaelnek mennie kellett. Nem volt lehetséges, hogy ugyanabban a családban együtt éljenek. Itt idézi azt az ószövetségi mondatot, ami magától Istentől származik, hogy űzd ki a szolgálót és az ő fiát. Nem csak Izmaeltől kellett megszabadulnia, hanem Hágártól is. Értitek? Tehát választanotok kell, hogy kit tartotok magatoknál. Izmaelt, vagy helyet készítetek Izsáknak, a kegyelem gyermekének, a természet fölöttiből származónak. Láthatjátok, hogy Izmael volt mindennek az eredménye, amire Ábrahám képes volt a maga erejéből. De ez nem volt elegendő. Mindaz, amire te a magad erejéből képes vagy, nem elég. Próbálkozhatsz, fáradhatsz, izzadhatsz, még imádkozhatsz is, de nem elég. Ha tehát kegyelmet akarsz, nemet kell mondanod a törvénynek.
Olyan nyilvánvalóan látszik, hogy sokan legszívesebben mindkettőbe kapaszkodnánk. Szeretnénk egy kis kegyelmet is, meg egy kis törvényt is. De Isten azt mondja, hogy ez nem megy, nem fogadom el. Ha nem tudsz teljesen bízni Isten kegyelmében, akkor egyáltalán nem tudsz bízni a kegyelemben. Ha a kegyelmet törvénnyel kell megtámogatnod, akkor nem éled át igazán a kegyelmet. Bárcsak lenne nálam fényképezőgép, hogy csinálhatnék egy képet az arcotokról, de még mindig nem fejeztem be. Kitartok, mert hiszem, hogy, ahogy mondani szokták, előbb-utóbb le fog esni a tantusz. Ezt a mondást néhányan nem értitek, mert még fiatalok vagytok, de biztosíthatlak titeket, hogy a tantusz a brontosaurusok után jön. Most lapozzunk a rómaiakhoz írt levél 6. fejezetéhez. Azon belül is a 6. és 7. vershez. Itt van a szabadulásról szó. Tudván azt, tudjátok-e vagy sem, hogy a mi ó emberünk ővele megfeszítetett, hogy megerőtlenüljön a bűnnek teste, hogy ezután ne szolgáljunk a bűnnek. Hol és mikor feszítetett meg az ó emberünk? Amikor Jézus meghalt a kereszten. Ez egy történelmi tény. Nem lehet megváltoztatni, de ha elhiszed és elfogadod, meg fog téged változtatni. Jó, ha tudjátok, hogy ellenben majdnem minden más világvallással az egész evangélium tényeken alapszik, mégpedig történelmi tényeken. Nem tudok más olyan világvallásról, amely tényeken alapulna. Azok rendszerek, tételek, általános kijelentések, melyek nem kapcsolhatók egy történelmi körszakhoz sem. De az evangélium történelmi tényeken alapul, tehát igaz vagy nem? Én személy szerint hiszem, hogy igaz. Pál azt mondja, hogy amíg a régi, önző, ádámi, lázadó természetünk, amit óembernek nevez, nem hal meg, a bűn szolgái vagytok. Tudjátok, én az anglikán egyházban nőttem fel Angliában, és hálás vagyok Istennek a sok jóért, ami van az anglikán egyházban, de nekem az volt a gondom annak idején, hogy minden vasárnap 11 órakor az úgynevezett általános bűnvalláson kellett átesnünk, és meg kellett vallanunk azokat a dolgokat, amiket meg kellett vallanunk. Megtettük azokat a dolgokat, amiket nem kellett volna, és nem tettük meg azokat, amelyeket meg kellett volna. Mindig azzal a bizonytalan érzéssel jöttem ki a templomból, hogy valamiképpen bizonyára jobbnak kellene lennem, de nem változtam meg. És hamar észrevettem, hogy a hét további részében csináltam tovább azokat a dolgokat, amiket nem kellett volna, és nem csináltam azokat, amiket kellett volna. Így, mikor a következő vasárnap újra templomba mentem, eltűnődtem, hogy van-e valami haszna megvallani azokat a dolgokat, ha úgy is tudom, hogy tovább csinálom őket. Elnyerem-e ezzel Isten jó indulatát, vagy csak magamra haragítom? Ha a kisfiad oda megy hozzád, hogy bocsánatot kérjen tőled, amiért összetaposta a virágágyást, te megbocsátasz neki, de tudod, hogy úgy és újra össze fogja taposni. Hogy érzed magad? Bizonyára nem vagy valami boldog. Tehát az egyedüli kiút az, hogy az óembert elintézzük, mert lázadó. Amint már sokszor mondtam, Isten megoldása a kivégzés. Ő nem megjobbítani akarja az óembert, nem küldi templomba, nem tanítja meg neki az aranyszabályt, hanem megparancsolja, hogy végezzék ki. De az Isten kegyelme, hogy ez a kivégzés a kereszten ment végbe, mikor Jézus meghalt. Pál így folytatja a következő versben, mert aki meghalt, felszabadult a bűn alól. Ez a fordítások többségében így szerepel, de bizonyos margós bibliák a lapszélen megjegyzik a másik fordítási lehetőséget is, megigazult a bűntől. Mert amint a bűnért kifizették a büntetést, megigazult a bűnös. A törvénynek nincs több mondani valója. Nem tehet semmi többet ellene. A törvény uralma alól a halál a kivezető út, és ez a kivezető út a bűn uralma alól is. Folytassuk a Róma 6:14-jel. Mert a bűn ti rajtatok nem uralkodik, mert nem vagytok törvény alatt, hanem kegyelem alatt. Te melyik alatt vagy? Nem lehetsz mindkettő alatt. Ha törvény alatt vagy, nem vagy kegyelem alatt. Ha kegyelem alatt vagy, nem vagy törvény alatt. Pál nagyon világosan kijelenti, hogy ha a törvény alatt vagy, a bűnnek uralma lesz rajtad. Ez megdöbbenti az embereket, de így van. Mert mivel ha a törvény alatt vagy, hiába cselekszed, ami csak telik tőled, nem elég jók. Olyanok, mint Izmael. Soha nem nyerik el Isten tetszését.
A Róma 7, 5-6-ban ezt olvassuk. Mert mikor testben voltunk, a bűnök indulatai a törvény által dolgoztak a mi tagjainkban, hogy gyümölcsözzenek a halálnak. Hallottátok már ezt a kifejezést? A bűnök indulatai, amiket a törvény keltett fel. Ezt ne felejtsük el. Pál egy kicsivel később többet is mond erről, most nem akarok részletekbe bocsátkozni, mert a kívánságról sem tudtam volna, ha a törvény nem mondaná, ne kívánjad, de a bűn alkalmat vévén. Tapasztaltátok már ezt? Amikor azt mondják, hogy ne csinálj valamit, az már is a hatalmába kerít. A bűn tehát a törvény gerjeszti fel. Ez mindaddig érvényes, míg a magunk erejében bízunk, valószínűleg az egész 7. fejezetet el kellene olvasni ahhoz, hogy ez érthető legyen. De Pál így folytatja a következő versben, most pedig megszabadultunk a törvénytől. Tehát mi alól szabadultunk fel? A törvény alól. El kell, hogy mondjam, hogy most nem a világi törvényekről beszélek, egyáltalán nem azt mondom, hogy nem érvényes rád a kormányzat által elfogadott törvény. Most arról van szó, hogy ne törvényeket felhasználva próbáljunk meg Isten előtt igazak lenni. A keresztényeknek törvénytisztelő embereknek kell lenniük. Most pedig megszabadultunk a törvény alól, minek utána meghaltunk arra nézve, amely által lekötve tartattunk, hogy szolgáljunk a szellemnek újságában, és nem a betű óságában. Pál itt egy asszonyról beszél, aki férnél van. Amíg férnél van, házasságtörést követel, ha más férfihoz megy. De amint a férje meghal, szabadon hozzámehet a másik férfihoz. A magyarázata a képnek az, hogy a törvény által mi a testi természetünkkel vagyunk szövetségben. Teljes egészében annak vagyunk alárendelve, hogy azt tegyük, amit a testben tehetünk. Amíg a testi természetünk él, nem szegődhetünk senki máshoz. De a kereszten, ami testi természetünk halálra altatott. Dicsőség Istennek. Így most hozzámehetünk máshoz. Ki az a más? A feltámadott Krisztus. Látjátok, mikor a testtel voltunk szövetségben, amit csak csináltunk, az a test produktuma volt. Most, hogy a feltámadott Krisztussal vagyunk szövetségben, amit cselekszünk, az a szellem gyümölcse. Értitek már? Haladjunk tovább az elkezdett irányba. 2 Korintus 3:3. Több órát is tölthetnénk ennél a témánál, már bizonyára észrevettétek, de nem fogok, és szerintem ezt nagyon értékelitek. Pál a következőket mondja a korintusi keresztényeknek. Szeretem ezt a kijelentést, mert valójában azt mondja, hogy ha meg akarjátok ismerni a teológiámat, akkor menjetek Korintusba, és nézzétek meg az ott élő emberek életét, akik felé szolgáltam, rajtuk keresztül megismerhetitek. Szeretem az ilyen teológiát. Pál azt mondja, akarjátok tudni, miben hiszek? Menjetek Korintusba, ott majd olyan embereket találtok, akik paráznak, házasságtörősök, török, homoszexuálisok, stricik, részegesek, rablók voltak, és most istenfélő életet élnek. Ez az én teológiám, ők az én ajánló levelem. Ha a régi világ tudni akarta, hogy Pál miben hisz, Pál azt mondta nekik, menjetek Korintusba. Nem akarta teológiai fejtegetésekbe foglalni a hitét, hanem ezt mondja, akik felől nyilvánvaló, hogy Krisztusnak a mi szolgálatunk által szerzett levele vagytok, nem tentával, hanem az élő Isten szellemével írva. Nem kőtáblákra, hanem a szívnek hústábláira. Itt a különbség a kegyelem és a törvény között. A törvény kőtáblákon van valahol rajtad kívül, ami azt mondja, hogy ezt csináld, azt ne. Te pedig azt mondod, jó, ezt csinálom, azt meg nem. Aztán nem sikerül, mert a benned lévő lázadó nem működik együtt. De a kegyelem nem kívülről tart eléd valamit, hogy ezt csináld, hanem a szellem által Isten törvényét a szívedbe írja, és amikor a szívedben van, akkor már úgy élsz. Salomon ezt mondja, mindenek fölött őrizd meg a te szívedet, mert abból indul ki minden élet. Csodálatos gondolat, igaz? Látjátok, én nem tudom a szívetekbe írni, amiről beszélek. De ha itt a Szent Szellem, ő fogja ezt megtenni. Egyikünk sem tudja saját erejéből, a teológiájával vagy szolgálatával megváltoztatni akár egyetlen embert sem. De ha a Szent Szellem működik, ő tud azoknak a szívéhez szólni, akik felé szolgálunk, és akkor azok az emberek megváltoznak. Ez a különbség. A törvény külső, a kegyelem belső dolog. Az igékkel tovább haladva nézzük meg a Róma 8:14-et.
Mert akiket Isten szelleme vezérel, azok Istennek fiai, Isten érett gyermekei. Mit kell tenned az újjászületés után, hogy Isten gyermeke légy? A Szent Szellem vezetésére kell hagyatkoznod. Nincs más útja vagy módja az éretté válásnak. Ez olyan, mintha Isten azt mondaná, hogy egy útra kell elmenned, két lehetőséged van. Egy tökéletes térképet, vagy egy személyes vezetőt lehet választanod. A térkép a törvény, a Szent Szellem a személyes vezető. Tehát tegyük föl, hogy fiatal vagy, erős, egészséges, van két diplomád, és azt mondod, ide azzal a térképpel, tudok térképen tájékozódni, ezért fog menni nekem. 2 nappal később az éjszaka közepén, korom sötétben, nagy esőben, egy szikla csúcsán találod magad, és nem tudod, hogy merre van észak, dél, kelet vagy nyugat. Egykor egy kedves hang azt kérdezi tőled, segíthetek? Ez a Szent Szellem. Ó, igen, Szent Szellem, szükségem van rád, segíts rajta. Mikor kint vagy a bajból, újra az úton, és kisüt a nap, úgy gondolod, hogy de buta voltam az imént, nem is kellett volna úgy bepánikolnom. Vegyük csak elő újra azt a térképet, és amikor ezt megteszed, a vezetőd otthagy. Mész tovább a térkép alapján, de 2 nap múlva egy mély iszapba keveredsz, és minden lépéssel csak egyre süllyedsz. Ekkor megijedsz. Mit is csináljak most? Nem kiálthatok újra a vezetőm után, de ő már ott is van, és megkér, hogy hadd segítsem. Valahogy így néz ki a keresztény élet története. Hányszor kell visszatérnünk a térképhez, ha van vezetőnk? Azt mondod, mert félek, hogy a törvény nélkül valami rosszat csinálok. Akkor az a jó hírem van a számodra, hogy a Szent Szellem soha nem fogja hagyni, hogy valami rossz dolgot csinálj. Ha hagyod, hogy ő vezessen, mindig jó úton jársz. Nem hagyatkozhatsz a saját erődre. Ezért Isten tervezett egy utat, amin kimenekülhetsz a törvény kötelezettségei alól. Ez pedig Jézus Krisztus halála a kereszten, ami által a mi óemberünk megfeszítetett. Ez egy általános kijelentés, amit itt Pál konkrétizál. Én a törvény által meghaltam a törvénynek, hogy Istennek éljek. Nekünk is meg kell ragadnunk azt az általános kijelentést, hogy meg kell vallanunk, hogy a magunk életére is érvényessé tegyük. Mondjátok utána ezt az imát, ha tényleg úgy érzitek. Én törvény által meghaltam a törvénynek, hogy Istennek éljek. Mondjuk el még egyszer. Én törvény által meghaltam a törvénynek, hogy Istennek éljek. Vegyetek egy nagy levegőt, és mondjátok, hogy hála Istennek.